Úgy én most nem ajánlom senkinek, hogy kriptoprojektbe kezdjen, hogy nem érti a szabályozás, viszont a szabályozás megértése, és annak kapcsán, hogy a projektet tervezése, az egy sokkal komplexebb folyamat lett. Azt, hogy az AI-t elzárjuk, meg a lehetőséget elzárjuk, egyébként az képtelenség, viszont az, hogy tényleg belemenjünk a mélyére annak, hogy AI-t hogyan tudnak úgy használni, hogy ők valami olyat alkotsanak, aminek tényleg lesz jövője, sőt ezt a gondolkodásmódot elkezdjük neki már minél hamarabb építeni, az egy nagyon fontos gondolat már most a szülők fejében. Szia Máté, üdv újra a podcastban. Ugye te voltál már nálunk vendég, úgyhogy welcome back. Köszönöm szépen, jó visszatérni, köszönöm szépen a meghívást. Nem is tudom, mikor volt egyébként, egy másfél-két évvel ezelőtt beszélgettem még a Katával. Igen, jó régen volt, úgyhogy a nézőink már valószínűleg el is felejtették, hogy ott mi volt a konkrét sztori, úgyhogy megteszed, hogy mesélsz nekünk egy kicsit az Orange Pill pillanatodról? Persze, természetesen. Azt hiszem, igen, akkor is már volt erről pár szó. Rövid sztori az úgy indult nálam itt a kriptó tekintetében, hogy én 2017-ben volt egy kis időm egy kicsit jobban utána nézni, hogy mit is szeretnék úgymond csinálni az életben, és akkor volt először lehetőségem arra, hogy egy picit jobban utána nézek annak, hogy mi ez az egész kriptovilág, Bitcoin, Ethereum, stb. Voltak már korábban úgymond érintések, de amit úgy picit sajnálok is, hogy nem néztem úgy rendesen utána ennek a történetnek, mert nem kellett egyébként 2017-ben sem sokat tenni azért, hogy az ember átlássa, hogy mi történik. Igazából akkor egy-két dokumentumfilm, meg a Bitcoin, meg az Ethereum white paper, az már úgy elég löketet adott arra, hogy úgymond elkapjon engem is a blockchain technológia. És hát utána azért elég sok minden történt, hogy az elmúlt 10 év alatt, úgyhogy szerintem, amikor utoljára beszéltük, akkor éppen a digitális pénzek, meg a digitális egybankpénz témája kapcsán beszélgettünk, ami egyébként is egy kicsit köztes téma volt itt a digitalizáció, meg a blockchain technológia kapcsán, de izgalmas 10 év volt minden esetre. Ha érdekel a befektetés világa, érdemes lehet megismerkedned a Bitpantával. Ami igazán kényelmes, hogy teljesen magyar nyelvű, a regisztráció gyors, és pár perc alatt el tudod kezdeni a befektetést. A Bitpantán nem csak kriptókat vehetsz, hanem részvényeket, ETF-eket és nemesfémeket is, így könnyen diversifikálhatod a befektetési portfóliód. A rendszeres automatizált vásárlás támogató DCA funkció és a Bitpanda Earn a passzív hozamhoz ad extra lehetőségeket is. Ráadásul a Bitpanda kártya segítségével a befektetéseid a mindennapokban is használhatod kártyás fizetéskor. A podcast alatti leírásban megtalálod a linkünket, amin keresztül regisztrálva a csatornát is támogatni tudod egy kávé árával. Mesélsz arról egy kicsit, hogy miket építettél egyébként, mert ezen kívül is még volt egy-két projektet, ha jól emlékszem. Igen, nekem az első projekt ugye 2017-ben, még amikor a 2017 volt az, amikor akkor volt a nagy ICO boom, meg akkor ugye főleg még az Ethereum alapú token kibocsátások kapcsán, hogy elég sok figyelmet kapott a terület. Nekem az első momentum, ami úgymond átjött, ugye én előtte a bankszektorban dolgoztam, Budapesten meg Londonban, és elég, hogy is mondjam, milyen voltam a technológiai kihívásokban, hogy a centralizált rendszereknek milyen nehézségei vannak, és igazából amikor megértettem, hogy az Ethereumon például lehet különböző tokeneket kibocsátani, ez egy NU24 működő rendszer, több ezer pont működteti a világon, és egyébként erre a rendszerre lehet egyéb tranzakcionális, meg automatizációs logikákat írni, akkor nekem úgy az volt a wow moment, hogy mennyivel jobban néz neki egy Ethereum vagy egy smart contract blockchain alapú pénzügyi rendszer, például a részvény kibocsátás, mennyivel elérhetőbb lenne, mint mondjuk ahhoz képest, hogy akkor milyen nehéz volt mondjuk Magyarországról amerikai részvényeket venni. Ugye akkor például azért nem volt annyira összekötve a lehetőség, nem volt interaktív brokers, azt is csak ilyen összetettebb lépéseken keresztül lehetett például oda regisztrálni, és csak sokkal hatékonyabbnak tűnt egyébként, és akkor így nagyjából manifestálódott bennem, hogy így a blockchain technológia igazából, hogyha eltekintünk a token kibocsátásoktól, meg a különböző eszközök mögötti árfolyam görbéknek a mozgása tekintve, egyébként ez akkor is, igazából még most is egy természetes továbblépésének tűnt a pénzügyi infrastruktúrának. És ez azóta is egyetértek teljesen, nyilván elég sok minden történt. Mi ezen az alapon nekem az első akkori
elképzelésem az volt, hogy igazából nagyon nem is kell sok mindent csinálni, csak a meglévő banki meg pénzügyi folyamatokat áthelyezni erre a disztribútált technológiai alapra, és így nekem az első projektem a térben az egy smart contract, okos szerződéseken alapuló portfolio management alkalmazás volt, itt 2018-2019-ről beszélünk. Ez még egyébként bőven akkor volt, amikor, hát nem bőven két évvel azelőtt, amikor a DeFi az úgy igazán berobbant volna a köztudatba, 2021-re érkezett meg a DeFi úgy igazán. Mi akkor nagyon lelki fiatalok voltunk, föl akartuk az egészet borítani, el akartunk menni mindenhova, ez a jövő, és egyébként volt is rá érdeklődés. Nyertünk díjakat, nyertünk kutatási pályázatokat, accelerátorokba nyertünk helyezéseket, voltam vele Londonban, voltam vele Svájcban, Zürichben, voltam vele Isztambulban. Igazából nagyon nagy érdeklődés kísérte a projektet, és igazából utólag tudom azt mondani, hogy egyébként időzítés tekintve egyébként nagyon jó helyen voltunk, mert akkor volt az, amikor még mindenki úgymond cáfolta, hogy ebből az egészből lehet valami. Akkor egyébként akkor ez még egy picit, hogy is mondjam, még fékezett minket, de nem is ezért álltunk meg azzal a projekttel, hanem inkább azért, mert a szabályozás az akkor még annyira gyerekcipőben járt, mi meg már nem is tudom miért, de nagyon szabályozottan, egy nagyon tőkepiaci szemlélettel, tőkepiaci hedge fundoknak szerettük volna ezt eladni, és egyébként nem ők lett volna az első jó célközönsége a történetnek, szóval, hogy azért a go-to-market, meg az időzítés szempontjából egyébként sokat tanultunk, és visszatekintve nyilván máshogy csinálnám már, de akkor egyébként egy nagyon jó történet volt. Utána, meg mellette sokat foglalkoztunk egyébként oktatással, workshopokat csináltunk, rengeteget Magyarországon, akkor mit csináltuk az első okos szerződés fejlesztő tréningeket Magyarországon, meg Kopenhága, meg Londonban is csináltunk ilyeneket. Akkor utána voltak egyéb képzések, amiket indítottunk, workshopok, és akkor utána ugye volt a Core-banki neobankos projekt, ami viszont ugye ott volt arra lehetőség, hogy egy picit mélyebben beleássam magam én is a pénzügyi szabályozásokba, ugye ott e-money kibocsátó rendszert építettünk, és ugye azzal a rendszerrel dolgoztunk az MNB-vel is. Ott, hogy is mondjam, hogyha addig nem volt elég pénzügyi szabályozói tapasztalatot, ez elég mélyen bele kellett menni. Utána jött a Mika, ugye a Mika kapcsán is ugye terveztünk már termékeket, meg ugye Mika kompatibilis megoldásokat is csináltunk, és utána kezdődött egy picit az AI korszak az én életemben is. Igazából erről is azt lehet mondani, hogy amit talán a párhuzam itt a kettő technológiával kapcsolatban, hogyha nézzük a blockchain, megnézzük az AI-t, az az, hogy ugye a blockchain kapcsán ugye 10 év alatt így nagyon szépen volt lehetőségem végignézni, hogy hogyan lesz egy ilyen nagyon idézőjelbe disruptor, kicsit anarchista technológiából, hogyan lesz annak egy mainstream megvalósulása. És annak, hogy hol tart most a blockchain, ennek lehet örülni, ezt lehet sajnálni, szóval van többféle nézet, többféle szempontból is, de igazából az AI kapcsán is ugye azt látjuk, hogy van egy új technológia, annak van egy nagyon erős igazából a felhasználók által sokkal inkább elfogadható élménye, meg egy érzéke, hogy ez hol segíti az életüket, de egyébként az adaptáció szempontjában meg picit ugyanazt a görbét járják be, és akkor igazából nagyon furcsa gondolatok voltak a fejemben az elmúlt 2-3 évben, mert én egyébként még 3 évvel ezelőtt, még 2 évvel ezelőtt is azt mondtam volna, hogy én egyébként egy kripto, meg egy blockchain szakértő, enthusiast, mondhatjuk akár, hogy leszek 20-30 éven keresztül is, viszont igazából az AI-nak ugyanúgy azok az innovációs pozitívumai, meg azok a lehetőségek, egyébként egyszerűen nem tudtam erre nemet mondani, hogy ne kezdjek ezzel is foglalkozni, úgyhogy így jött az AI az életembe, úgyhogy nagyjából már 2 éve foglalkozok aktívan azzal, hogy hol tart a technológia, mire képes, és egyébként milyen korosztálynak mikor érdemes azt úgymond alkalmaznia. És akkor innen jött a projekt Vibe is? Tehát, egyébként innen jött a projekt Vibe is egyébként, ami mondhatom, hogy nem egy hirtelen jött ötlet, én már jó pár éve foglalkozok azzal, hogy hogyan lehet vagyis hogy mi az a tökéletes pont, ahol most a projekt Vibe-ról egyébként, hogy most beszélünk először, szóval egyébként köszi a lehetőséget, meg köszi a kérdést, szóval hogy sokat gondolkoztam azon, hogy mi az a lehetőség, vagy mi az a momentum, amikor tényleg valami újat lehet hozni
ebbe a Startup Accelerator, Startup tehetséggondozós történetbe, és hát itt az AI kapcsán, meg ugye a trendek kapcsán, meg egyébként a fiatalok, ahogy kinyílik a képesség, vagyis hát, hogy mondjam, igazából a képességeik limitjei eltűnnek valamilyen szinten, ezért egyébként szerintem most van egy momentum, amikor lehet egy picit ebbe az egészbe egy újat hozni. Elmeséld, hogy pontosan mi is ez a projekt Vibe, akkor, ha már így szóba hoztuk. Igen, itt in medias res bele is csapunk. Hát a Projekt Vibe ez egy fiataloknak, teenager korosztálynak, 13-17 célközönségnek szóló első megvalósulásában egy ilyen egyhetes nyári program, és az egésznek a felütése az, hogy a fiatalok egyébként 13-17 évesen már egyébként abszolút képesek, és megvannak az motivációik arra, hogy alkossanak valamit, és azok a korlátok, amik ezeket limitáltak, azok igazából eltűntek az elmúlt egy-két évben, hogy az AI lehetőséget ad alkotni, és ugye olyan dolgokat megvalósítani, amiket eddig csak mondjuk több éves eszközhasználati tapasztalat után lehetett. És akkor itt gondolok a programozásra, gondolok a dizájnolásra, stb. Szóval alapvetően lépünk be az AI korszakba, az AI az mindenkinek eszközöket ad a kezébe, aki eddig nem tudott dizájnolni, az most már tud dizájnolni, aki eddig nem tudott szoftverfejleszteni, most már tud szoftverfejleszteni, és ugye jogos kérdés az, hogy miért a fiatal korosztály, akire nézünk. Igazából azért, mert ezek a fiatalok már képesek egyébként arra, sőt vannak olyan ötleteik, amik egyébként abszolút, sőt még sok esetben sokkal inkább helytállóak, mint mondjuk az öregebb kollégáink, és ők azok, akiket egyébként még sokan nem is hiszik el, hogy egyébként képesek lennének olyan dolgokra, amikre képesek tudnának lenni. És szerintem ott van egy nagyon erős gap abba, ahogy nézünk, és ahogy együttműködünk a 13-17 éves korosztállyal. És hogyha kicsit körbenézünk egyébként, rengeteg olyan sztori van manapsági sikeres embereket illetően, most akár mondhatjuk a Elon Muskot is, vagy Mark Zuckerberget is egyébként, akik az első projektjéket azokat 13-12 évesen kezdték el megcsinálni. Sőt, jó magam is egyébként most nem közéjük sorolva magamat, de én is egyébként 12 évesen kezdtem el a tőzsdével foglalkozni, és ez egy olyan löket volt az életemben, teljesen magamtól, ami egyébként a rákövetkező 10-15 évben egyébként aktívan meghatározta az utamat, addig, hogy Londonban bankszektorban dolgoztam, majd hazajöttem, és banki termékeket kezdtem el végrehajtani. Úgyhogy szerintem van egy nagyon erős képesség, meg lehetőség most a fiatalok kezében, és egyébként ezzel én úgy látom, hogy nagyon senki nem foglalkozik, úgyhogy úgy gondoltam, hogy ez érdemes most valamit kezdeni. És akkor ezt hogy kell elképzelni, hogy ezt milyen formában csináljátok igazából? Tehát, hogy így... Ez most úgy fog kinézni, legalábbis a projektnek az első lépése, hogy ugye nyáron alapvetően ugye minden szülő keresi a programokat a gyermeknek. A gyerekek is keresik a programokat, de a szülők is keresik egyébként, hogy töltsék el az időt nyáron a gyerekekkel. Egyébként ezt én is úgy vettem észre, hogy ugye most már én is 2 gyerekes apuka lettem, és nekünk is egyébként kérdés az, hogy mit fognak a gyerekek csinálni nyáron, amikor nekünk elvileg dolgozni kéne, nekünk meg nyári szünet van. És ez ugye nagyon erősen érinti még a 12, 3, 4, 5, 16 éves korosztály, és 16 fölött azért már azért föltalálják magukat, szóval ott már kevesebb ráhatás van, de úgy 13-tól 15-6-ig egyébként úgy nyáron így érdemes azzal foglalkozni, hogy mit fognak csinálni a fiatalok, és ugye vannak rengeteg tábor, vannak sporttáborok, vannak kikapcsolódós tánctáborok, stb. Vannak fejlesztő táborok is, szoftverfejlesztő táborok is. Szóval igazából egy ugyanilyen indulási koncepciónk van, 13-17 éveseknek van most meghirdetve a program, és ez egy egyhetes, 5 napos, 9-től 5-ig, 9-től 4-ig tartó program. Összejövünk, és igazából az egésznek a célja az, hogy a résztvevőket megtanítjuk, vagy megmutatjuk nekik, hogy hogyan kell AI toolokat jól használni, és végig megyünk velük egy ilyen szuperintenzív, iteratív programon, aminek a vége az lesz, hogy ők egy működő megoldással, működő MVP-vel fognak kijönni, és azt fogják egy ilyen startuphoz hasonló demód ilyen bemutatni szülőknek és egyéb startup ökoszisztéma membereknek, akik ezeket majd kiértékelik. És itt ugye hatalmas fókusz van azon, hogy
hogy azt már most elmondjuk, hogy egyébként AI toolokat mindenki tud használni, de viszont az egész programnak a lényege az, hogy hogyan tanulsz meg úgy gondolkodni, hogy egy olyan produktumod legyen, amit te nem csak az AI diktál neked, hanem te dolgozod ki, te feedback-keled, te validálod, és te iterálod végig az egészet egy ilyen közös csapatmunka kapcsán. Másrészt meg megtanít téged kritikusan gondolkozni az egészet kapcsolatban. Szóval például a különbség, egy elsőkörös különbség az egyéb fejlesztő meg programozó táborokkal kapcsolatban, hogy mi itt nem eszközhasználatot tanítunk, hanem konkrétan gondolkodást olyan minták alapján, amit egyébként a nagy accelerátorok is a startupokkal alkalmaznak. Uh-huh. És ezt hol kell elképzelni? Ez valahol itt Budapesten lenne, vagy... Igen, Budapesten lesz, van több lehetőség, opciónk is, attól függően, hogy milyen részről érkeznek majd a jelentkezők, úgy fogunk egy olyan lokációt választani, ami mindenkinek valahogy így köztes helyen van, de azt még nem tudom pontosan, hogy melyik lesz, lehet, hogy kicsit loftosabb, lehet, hogy sulis lesz, hogy kimegyünk valami ilyen kicsit ilyen rurálabb, parkszerű területre, de alapvetően egy közös térben leszünk, igazából kell internet, meg kell laptop, és akkor ott fogunk elkezdeni egy ilyen 5 napos workshopot csinálni. Na, és akkor azt mondod, hogy a 13-17 évesek nagyjából így a célcsoport, de akkor főként a szülőket kell megcélozni, igaz? Igen, legalábbis mondjuk, hogy 10-15-6 éves korosztályig biztosan, ugye alapvetően mindkét irányba ugye van üzenet, a szülők azok mit szeretnének? Szülők azok azt szeretnék, hogy a gyerekek értelmesen töltsék az idejüket, a fiatalok meg azt szeretnének, hogyha csinálnak valami menőt, vagy valami olyan dolgot létrehoznak, vagy valami olyan dolgokban vesznek részt, amit el tudnak mondani a haveroknak, hogy fú, ez milyen király, amit létrehoztam. De viszont ugye nagy részt, ugye még főleg a fiatalabb közben, a szülők mondják meg azt, hogy mi legyen a pontos program. Másrésztről azt is elmondhatjuk, itt ugye sokat beszélgettünk szülőkkel a korosztályt tekintve, a szülők azért jobban izgulnak azon, hogy mi lesz a gyerekekkel az AI korában, szóval, hogy az izgalom a szülőket tekintve, hogy az AI-nak ugye milyen hatása van a gyerekekre, hogyan fogják ezt használni a jövőben, egyáltalán az AI korában milyen karrier lehetőségek lesznek, az egy nagyon központi kérdés egyébként. Én már most 5-6 éves gyerekszülőként is egyébként ez engem folyamatosan pörget, nem beszélve arról, aki ugye 15-6 éves gyereknek szülő, akik már egyébként teljesen natív AI felhasználók, és egyébként a mindennapjaikat már az AI-jal érik. És nagyon erős aggodalom van azzal, hogy egyébként ennek milyen hatása lesz a generáció, milyen hatása lesz a gondolkodásra, és pont ezt akarjuk egyébként elkapni, szóval, hogy az, hogy az AI-t elzárjuk, meg a lehetőséget elzárjuk, egyébként az képtelenség, viszont az, hogy tényleg belemenjünk a mélyére annak, hogy AI-t hogyan tudnak úgy használni, hogy ők valami olyat alkotsanak, aminek tényleg lesz jövője, sőt ezt a gondolkodásmódot elkezdjük neki már minél hamarabb építeni, az egy nagyon, hogy is mondjam, nagyon fontos gondolat már most a szülők fejében. És egyébként erre készítjük fel épített a gyerekeket, hogy arra számítunk, hogy igazából applikációból lesz végtelen mennyisége a következő években. Bárki leül, Lovable, 10 perc alatt, jó nem 10, de 1-2 nap alatt egy olyan applikációt össze tud rakni, amivel ki lehet menni piacra, lehet validálni. De erre mindenkinek lehetősége van, szóval az, hogy valaki valamit létrehozzon, valami applikációt kitegyen az internetre, az már nem kihívás. Az már nem is mondhatni, hogy érték, mert erre mindenkinek olyan lehetősége van, hogy valamit begoogliz az interneten. Viszont az, hogy úgy gondolkodjál arról a termékről, vagy arról a játékról, vagy arról az applikáció, hogy annak tényleg legyen jövője, meg úgy kezded el építeni egyébként, hogy arra számítasz, hogy oké, hogy folyamatosan beleépíted a visszajelzéseket, meg úgy azzal a módszertannal haladsz, hogy az életképes legyen, az egy nagyon fontos skill lesz a következő 5-10-20 évben. Igen, de egyébként itt nyilván ez is, tehát hogyha nem vagyok szülő, tehát hogy nyilván ezt így tegyük ki, de hogy így valószínűleg nem annyira kompetensek az én nézeteim ebben a dologban, viszont vannak ilyen kutatások, hogy az agyunknak az aktivitását mennyire visszaveszi az AI használat, és a több ilyen hasonló dolog, úgyhogy itt meg igazából ösztönözzük őket az AI használatra, ami nem is issue,
de hogy így hogyan viszitek bele így konkrétan a kritikus gondolkodást? Ugye az egésznek az a felépítése, hogy neked challenge-elned kell, amit az AI mond, és az AI-nak ugye az alapvető mondása, meg ahogy az LLM-ek működnek, az az, hogy ők egy generális inputot fognak neked visszaadni a nagy számok, meg a nagy kontextus átlag alapján. Egyébként már most az első úgymond kihívásunk, amit egyébként itt az indulás párhuzamosan indítottunk el, pont erről szól, hogy most az egyik kampányunk itt ezzel kapcsolatban egy olyan verseny, aminek a Bid AI, aféle győz meg az AI-t címet adtunk. Ennek az a lényege, hogy neked az AI-t meg kell győznöd arra, hogy neked van a világon a legjobb ötleted. De ugye ez alapjában, hogy működik, az AI-ban van egy modell, a modell az ugye valamilyen metodika alapján pontozza a startup ötleteket. És itt pontosan azt akarjuk mondani, hogy azzal, hogy te mondjuk megfejted az AI-nak a modelljét, hogy ő hogy gondolkodik a te ötletedről, és te mondjuk arra maximális pontszámot kapsz, az nem jelenti azt, hogy egyébként az a való életben is egy életképes ötlet. Másrésztről pedig ugye az, hogy ők AI-t használnak, ők amúgy is használnak AI-t, szóval az, hogy nekik megvan az a kockázata, hogy ugye ösztönösen minden ember az egyszerűbb út felé megy, az AI megmondja, az nekem jó. Pont arra fogunk rávilágítani, hogy ahogy az AI neked megmondja, hogy hogyan írd meg az applikációt, ez nem biztos, hogy a jó megoldás. És ezért nagyon iteratív, pontosan egyébként a startup iterációs, meg a startup projekttervezéses módszertanok pont erre épülnek, hogy az, hogy te kitaláltál valamit, és ezt piacra viszed, az nem jelenti azt, hogy az tényleg jó. Szóval, hogy ezt neked el kell vigyed a felhasználókhoz, azt neked a peerekkel át kell beszélni, le kell teszteltetni, és az iteráció alapján kell neked újra rételálnod a terméket. És akkor pont az a lényeg, hogy azért nem egy egyéni program ez, hanem 10-15-20 fős csoportokról beszélünk, ők egymás folyamatosan feedbackelni fogják, meg ugye a gyerekeket is arra kérjük majd, hogy akik nekik a felhasználó bázisa lenne, oda kell elmenni, azokhoz kell jutatni, és tőlük kell visszajelzést kérni. És pont az a lényeg az egésznek, hogy ne higgyék el teljesen azt, amit az AI mond, vagy amit az AI mond, az hogyan kell úgy megchallenge-elni, vagy hogyan kell úgy tovább iterálni, hogy egyébként az tényleg életképes legyen. És egyébként azt kikkel fogjátok megcsinálni? Tehát, hogy egyrészt, vagy jó, még van másik kérdésem is, tehát, hogy 5 nap erre elég, hogy ezt mind ledaráljátok, tehát, hogy konkrétan van egy koncepció, akkor gondolom van valamilyen fajta AI tréning, és akkor utána dolgoznak a terméken, meg validáltatják, hogy egyébként van ennek a terméknek létjogosultsága, amin erre elég lesz az 5 nap. Az 5 nap arra elég lesz, és pont ez a cél egyébként, hogy ezeknek a dolgoknak nagyon-nagyon gyorsan kell történnie, és nagyon-nagyon minél hamarabb egy iteratív fázisba kell kerülni, szóval minél hamarabb eljutsz arra a fázisra, hogy te tudsz validálást, meg tudsz visszajelzést kérni arra a termékedre, annál nagyobb az esélye az, hogy te egyébként jó irányba mész. És ezért is van az, hogy ezt egy 5 napba be akarjuk sűríteni, 1-2, meg akarjuk mutatni nekik azt, hogy 5 nap alatt is már el lehet jutni arra a szintre, hogy egyébként valami tesztelhetővel jöjjenek elő. És pont ugye azt akarjuk ezzel kezelni, hogy ezeknek mondhatni, hogy az új világban ezeknek sokkal gyorsabban kell történni. Szóval nincs idő hónapokon keresztül agyalni rajta, nincs idő hónapokon keresztül iterálni, meg kell találni azt az ötletet, amiben ők adott pillanatban tudnak egy viszonylag életképes, vagy legalábbis felhasználók számára érdekes koncepciót összetenni, és meg akarjuk nekik mutatni azt, hogy 5 nap alatt egyébként azzal egy ötlettel lehet jutni egy olyan fázisra, hogy annak van egy végeredménye. A végeredmény az azt jelenti, hogy oké, ez az ötlet tényleg jó volt, vagy ez az irány tényleg jó-e, vagy teljesen más irányba kell menni. Szóval akarunk egy ilyen sebességet is adni az egészbe, hogy ne olyan hogy ne kerüljön a túlgondolkodási fázisba, hogy ne essenek mondjuk évek múlva abba a problémába, hogy ők éveken keresztül agyalnak valamin, és nem állnak neki. Mert az, hogy egy ilyen iterációs fázisra, meg egy ilyen folyamaton végigmennek 5 nap alatt, annak sokkal nagyobb értéke van, mint hogy fél-1-2 éven keresztül agyalgatnak valamit, és nem tesznek. Szóval nagyon proaktív és nagyon aktivitás fókuszú a történet. És egyébként nekik nem is muszáj azt mondani, hogy ez lesz az a startup, ami az életüknek a legjobb startup lesz, azt akarjuk megtanítani, ami egyébként pont ugye a magyar ökoszisztémában, vagy akár lehet, hogy régiós is, vagy lehet európai szinten is emelni ezt, hogy nem baj az, hogyha megpróbálnak valamit, és ez nem lett tökéletes. Nem baj az, hogyha nem működik, mert mindenből tanulnak. És szerintem ez egy nagyon fontos üzenet, hogyha bármit csinálnak az életben, azt ne úgy éljék meg, hogy
akkor én ezzel is foglalkozok többet, hanem kivegyék belőle azt a tartalmat, amit ki tudtak venni, és akkor azzal már okosabban tudnak a következőhöz hozzáállni. Igen, ez a fail forward, vagy hogy előrefele kell bukni, és azt tényleg nehéz így. Nagyon, tehát ugye a sima iskolai rendszerben ezt nem tanítják meg, és akkor ott folyamatosan azt hiszi az ember, hogy na, akkor egy űrhajót kell építeni, és akkor az egy űrhajó majd akkor elvisz a Holdra, de hogy közben meg, nem tudom, kell előtte 15 darab papírrepülő, amivel megtanulod, hogy akkor pontosan hogyan fogod ezt megcsinálni. Abszolút, és hogyha belegondolsz egyébként, hogyha ezt valaki megtanulja 13, 14, 15 évesen, akkor nem 25-30 évesen fogja az első leckét ebből úgymond elsajátítani. Igen, én örültem volna neki. Amúgy én is szóval azt mondom, hogy az én koromban lett volna egy ilyen, biztos menni akartam volna. Kb. Hány gyerekkel fogtok egyébként foglalkozni? Ez hogy fog kinézni? Hát most a cél az, hogy 15-20 fővel induljanak el ezek a kohortok. És hogyan kapcsolódtok majd a hazai startup meg tech ökoszisztémához, hogy kik lesznek a partnerek, vagy vannak ilyen mentorok, akiket bevontok projektbe? Igen, már most vannak beszélgetések azzal, hogy ki venne részt ezen, ugye akarunk fókuszálni a csapatépítés részekre, ugye lesz aktivitás is, szóval, hogy közben azért lesznek ilyen különböző sportaktivitások, szóval nem a számítógépet fogjuk nézni órákon keresztül, és ugye ízlelítőt akarunk adni a jelenlévőknek a mostani startup ökoszisztéma kapcsán, és egyébként ezzel kapcsolatban ugye már van egy-két szervezet, akikkel már elkezdtünk egyeztetni, illetve direktbe startupokkal is egyébként fogunk beszélgetni. Nem kell itt nagy dologra számítani, igazából az egésznek ugye az a célja, hogy ennek a korosztálynak ez a belépője ebbe a startup ökoszisztémába, és ugye azt nem mondom, hogy termétek lehetőség van egyébként, ahogy haladnak előre, de szeretnénk nekik megmutatni azt, hogy kik vannak az ökoszisztémában, szeretnénk magyar sikerekről nekik beszélni, szeretnénk arról beszélgetni, hogy egyébként később milyen lehetőségek vannak, és ugye ez a nyári program, amit most indítunk, ez az első lépcső az úton, mondjuk úgy, és igen, itt azt mondanám, hogy amellett, hogy most tartunk egy ilyen nyári képzés fiataloknak, igazából itt a sokkal magasztosabb cél az, hogy folyamatosan mennek a programok, folyamatosan gyűlik a fiatal vállalkozni, vagy építeni vágyó közössége. Ezek az emberek ugye folyamatosan tapasztalnak, folyamatosan gyarapodnak, és igazából hosszú távon egy olyan közösséget alkotunk, akik egyébként egymást tudják segíteni, egymást tudják feedbackelni, egymást tudják validálni, meg egymást tudják utána a disztribúció, vagyis hát a go-to-market szempontjából segíteni. Úgyhogy azt mondanám, hogy itt akár még sokkal nagyobb fókusz van azon, hogy olyan közösséget építsünk, ami fennmarad, fenntartja önmagát, és szépen egyébként évről évre segíti az újabbnál újabb jelentkezőket. Ismered a Firefish-t? Ez egy hitelezési platform, ahol a BTC-det letétbe helyezve eurót, svájci frankot vagy USDC-t vehetsz fel kölcsönként, anélkül, hogy el kellene adnod a bitcoinodat. A használata egyszerű, regisztrálsz, kiválasztod a kölcsön összegét és futamidejét, és zárolod a BTC-det. A peer-to-peer piactéren egy befektetővel párosít a rendszer, vagy az instant loan opcióval azonnal megkaphatod a pénzt, akár 15 perc alatt. A pénz a tárcádba vagy a bankszámládra érkezik, és a futamidő elteltével a visszafizetés után a bitcoinod automatikusan visszakerül hozzád. Így megtarthatod a bitcoinodat, közben pedig szabad készpénzhez jutsz mindennapi kiadásokra vagy újabb befektetésre. Ha kipróbálnád, a podcast leírásában megtalálod a linkünket, és ha ezen keresztül regisztrálsz, akkor egy üdítő árával támogatod a csatornát. Szerinted egyébként mi a legnagyobb akadály annak, hogy Magyarországon ma egy fiatalból valódi builder váljon? Jó kérdés. Szerintem a koncepcionálisan van egy nagyon erős ilyen lone wolf, egyéni vállalkozó, enyém az ötlet, egyedül csinálom mindset. Nem érzem én se úgy, hogy egyébként ugye a magyar ökoszisztéma nagyon ilyen összefogó lenne, akár egy a startup ökoszisztémát is tekintve. Szóval, hogy vannak kezdeményezések, és vannak egyébként programok, de hogy általában egy picit azt érezni, hogy amikor már hogy a nagy segítség, ami fene tudja, hogy tényleg segít-e vagy se, az már akkor érkezik, miután túl vannak a nagy nehezén a
az első ötletnek, vagy az első go-to-marketnek. Szóval az jellemző, hogy azért mindenki ezt egyénileg kezdi el, és egyébként az egyéni elkezdések nagyon sok kimenete lehet. Szóval szerintem nagyon sok csalódás van egyébként a startup ökoszisztémában, szóval aki startupot csinál, nagyon sok olyan veszély van, idézőjeles veszély, ami egyébként kikerülhető lett volna, hogyha legalább egy kis guidance van a founderek körül. És ennek nem kötelező egyébként szerződött, nem kötelező elképesztően komoly konstrukciónak lennie. Igazából szerintem nagyon sok ember is szeretne startupokkal foglalkozni, csak nincs meg ugye az a közeg, nincs az, ami ezt összefogja ezt az egészet. Vagy az inkább ilyen one-to-one relation-ök alapján épül. Szóval én lehet, hogy van, de én nem tudok jelenleg egy olyan startup programról, vagy egy több lépcsős fiatal founder támogató szervezetről, vagy ökoszisztémáról, ami azt mondja, hogy oké, kezd el építeni valamit, gyere, mutasd meg, és akkor mi segítünk neked legalább, hogy a legnagyobb hibákat ne vésd el az első pár negyed évedben a történettel. Szóval azt mondanám, hogy szerencsések azok, akik mindenből a legjobb döntést tudják hozni, és egyébként nem kell sok ahhoz, hogy egy picit egyébként őket segítsük. Szóval szerintem ez a korai építkezési fázisban úgy támogatni őket, hogy egyébként azzal ne vedd el a projektjüknek az 50%-át típusú konstrukciók, az szerintem, hogy nem feltétlenül létezik. És egyébként ennek egy sokkal inkább kooperatív kezdeményezésnek kell lennie, mint sem például a ginopos kockázati tőkebefektetés programok, vagy stb. Szóval szerintem kellene egy sokkal softabb és sokkal szabadabb támogatás a fiatal founderöknek. Meg talán ez is, tehát hogy oké, hogy van ez a GNOP nem tudom hányas program, de egyébként ez, én utána érdeklődtem, és akkor így mondták, hogy hát, ja, ez így van, de amúgy nincs. Tehát, hogy így, lehet rá jelentkezni, senki nem kapja meg. Az király, akkor tök jó, hogy ott van. Meg a KH-nek aztán volt egy ilyen, vagy van egy ilyen Startup Accelerator programja, de hogy az lényegében arról szól, hogy adnak egy másfél évre irodát, és akkor járjál be, és akkor ott lehet így beszélgetni más founderekkel, de ez sem feltétlenül a fiataloknak van. Nekem volt egy nagyon jó tapasztalatom, még a podcast elején említett blockchain-es projekt kapcsán voltam Svájcban, Zürichben fél évet, és ott volt egy accelerátor, és ugye egyébként én arra azóta is úgy tekintek, mint az életem leginspirálóbb és legmotiválóbb hónapjaira, szakmai szempontból, mivel az egésznek alapja az volt, hogy szakértői közösség alkotta a mentorhálózatot, és rendszeresen részt vettek azokon az eseményeken, amin mi is ott voltunk, és intuitíve egy olyan támogató közösség volt, meg olyan jó beszélgetéseket tudtál folytatni szabadon bárkivel, ami egyébként úgy éreztem, hogy én nem voltam soha olyan szupportív, meg olyan, hogy is mondjam, szakmai közegben, amit ott tapasztaltam. És annak az egyedüli mozgatórugója az volt, hogy összegyűjtötték azokat az embereket, akik egy adott technológia vagy adott élethelyzetű startupok iránt érdeklődnek, és segítik őket. És egyébként nem volt abban semmilyen plusz konstrukció, azért jöttek, mert érdekelték, hogy mind dolgoznak a fiatalok, és utána, hogyha volt lehetőség, akkor dolgoztak együtt, de hogy ez nem ez volt nem ez volt az első pont, amivel találkoztál. Szóval nem az volt, hogy csak azután tudta elkezdeni beszélgetni, miután meg volt valami agreement, hanem az, hogy ott volt egy közösség, heteken, hónapokon keresztül egymással interaktáltunk, és annak a végeredménye lettek olyan együttműködések, aminek tényleg volt értelme. Na, hát ez izgalmas. Csak hát nyilván ki tudja, lehet a következő időszakban, hogyha lesz itt több EU-s lehetőség, akkor lesz majd valami hasonló program is, vagy esetleg lehetne gondolkodni ezen is, hogy ezt megalkotjátok ti majd a későbbiekben. Meg egyébként oké, hogy most AI tábor, vagy nem tudom, valami hasonló lesz ez az új projekt vibe, viszont lehet, hogy érdemes lenne valami hasonló dolgot csinálni kriptós, vagy blokklánc, vagy pénzügyi vonalon is. Hát igen, itt a hazai
trendeket tekintve egyébként úgy általánosságban most én is úgy érzem, hogy egyébként van lehetőség arra, hogy koncepcionálisan forduljon valami egy pozitívabb irányba. A kriptó az ugye egy nagyon érdekes történet lett ugye a szabályozás után. Nem lett egyszerűbb, az biztos. Szóval ugye most a kriptoprojektek kapcsán ugye, hogyha most csak így Magyarországtól is elvonatkoztatunk, ugye nagyjából ugye két irányba szakad a kriptos, hogy is mondjam, projektépítésnek a tárháza, és a kettő az nem független egymástól, szóval ugye a Mika érkezésével, ami egyébként véleményem szerint egy hasznos kezdeményezés, nem minden szempontból tökéletes, de egyébként a piac szempontjából mindenképpen hasznos. Ugye azt eredményezte a Mika, hogyha te valamilyen natív, szóval blockchain alapú tranzakciókat kezelő alkalmazás vagy startup ötleten dolgozol, akkor ugye neked, hogyha ugye az beleesik bármilyen Mika által szabályozott akár szolgáltató, vagy akár eszközkibocsátó témakörbe, akkor neked ugye igazából úgy kell működjön, mint hogyha egy neobankot építenél, legalábbis ahhoz közeli prudenciával kell a projektedet elindítani, engedélyeztetni, stb. Ugye van az egyéb tokeneknek ennek egy viszonylag szabadabb, de mégis bejelentésköteles verziója. Azt elmondhatjuk, az a köztes állapot, és akkor ugye a harmadik állapot meg, amikor ugye olyan projektet építesz, aminek egyébként nincsen szabályozói, sőt hatóság felé bejelentős kötelezettsége sem. Viszont ahhoz, hogy te azt meg tud építeni, ahhoz neked ismerned kell a szabályozást teljes mértékben. Szóval aminek egyébként csak ugye gondolatfelvetés kapcsán ugye mindenképpen lenne valószínűleg értéke, az ebben egy kicsit segíteni a startupereket. Nekem volt néhány projektem 2025 elején még ebben a témában, csak ugye 2025-ben jött a validációs törvény, ami egyébként mindenkire egy ilyen hatalmas sarlóként csapott le. Nem csak a require, ugye az elvárásait kapcsán, hanem azt követő, azt körülölelő bizonytalanság kapcsán is. Úgyhogy igen, szóval itt szerintem a legnagyobb blokker most a kriptoprojektek kapcsán az, hogy én most nem ajánlom senkinek, hogy kriptoprojektbe kezdjen, hogy nem érti a szabályozást, viszont a szabályozás megértésre, meg akár hogyha már, és annak kapcsán, hogy a projektet tervezésre, az egy sokkal komplexebb folyamat lett, szóval, hogy azt az érdemes mindenképpen figyelembe venni. Nem tudom, hogy erre vannak a kezdeményezések egyébként, vagy csak ezt mindenki egy ilyen tanácsadói, majd a jogászok megoldják típusú koncepcióba képzeli el, de ott azért van egy nagyon erős belépési küszöb, és ebben a szempontból egyébként ezért emelkedett ugye annak a minimum tapasztalat elvárási szintje egy ilyen projekt kapcsán. Azt hiszem erre egyébként ennek a tanácsadásnak a Blokklánc Magyarország Egyesületnél van valami ingyenes tanácsadói verziója, mert hogy ők is valami EU-s forrásból csinálják ezt az egészet, és hogy konkrétan erre jöttek létre, hogy akkor támogassák az ilyen startupokat. Jó, most nem tudjuk, hogy meddig lesz ez a validátoros sztori, de amíg van, addig nyilván lelőtték az egész magyar piacot. Igen, az egy plusz még ezen felül is még rájött egy plusz komplexitás, ami nem egyszerűsítette itt a történetet. Igen. Na, a Projekt Vibe-bel kapcsolatban van még valami, amiről nem beszéltünk, de szerinted izgalmas lehet? Szerintem hogy átfutottuk, ami fontos ezzel kapcsolatban. Na, ha jól emlékszem, akkor ti már felöltötték az összes socialt, meg a weboldalatok is készen van, és hogyha valaki szeretne ebben részt venni, akkor ezt pontosan hogyan tudja megtenni? Egyébként most pont erre válaszul fut pont egy ilyen challenge, ugye ez a Beat the AI nevezetű challenge. Ez egyébként egy nyílt challenge mindenki számára, szóval egyébként, hogyha valaki, mondjuk úgy, hogy egy játék, szóval hogyha valaki ebbe csak be akar kapcsolódni, akkor igazából azt nagyon szívesen várjuk, nincsen korhatár, nincsen limitáció. Igazából ez ugye azért is indítjuk így, mert szeretnénk, hogyha ez nem csak a szülőkről, nem csak a diákokról szólna, hanem egyébként ezt mindenki egyébként megtalálhassa benne valamikor valahogy majd az értéket. Szóval ebből a szempontból már most van egy ilyen challenge, amiben nagyon szívesen várunk minden résztvevőt. Igazából a célja az, hogy hozd az ötleted, és próbáld az AI-nak a scoring algoritmusát kimaxolni.
Egyébként ennek pedig a jutalmazása az, hogy azok a szülők, vagy azok a gyerekek, akik egyébként jó helyezések élnek el, ők fognak egyébként ingyenes részvételi lehetőségeket nyerni, de egyébként mindenki számára egyébként egy ilyen 5 perces fun szempontjából szerintem egy tök jó dolog csak úgy kipróbálni. Tök király. Tehát, hogyha itt valami magas szkort ér el valaki, akkor igazából még akár ingyen, vagy olcsóbban, vagy akkor... A diákokkal, meg ugye a szülők által a diákokra vannak kedvezmények, egyébként itt akár ingyen is akkor lehet nyerni, 3 kategóriánk van, az ingyenes az 50 meg a 25%-os, még igazából minden diák, aki részt vesz rajta, az kap egy kedvezményt a programból. Tök király. Na, hát akkor igazából talent alapon is be lehet kerülni ebbe a táborba, ami tök jó, mert tényleg fontos az, hogy nagyon sok tehetséges gyereknek egyébként nincsen lehetősége hasonló táborokban részt venni, úgyhogy igazából ez most lehet, hogy rosszul fog hangzni, ezt lehet, hogy kivágjuk, de hogy volt olyan, amikor voltam nyílt napon még az unokahúgomnak az iskolájában, és a legokosabb gyerek az egész osztályban a cigány gyerek volt, akinek se füzete, se könyve, semmilyen nem volt, és tényleg én azon gondolkodtam, hogy neki hogy lehetne úgy segíteni az életútját, hogy kapjon legalább egy füzetet, meg egy tollat, hogy le tudja írni, és akkor meg tudja oldani úgy a matek feladatokat, mert hogy ő függvényeket számolt fejben, és tényleg, hogyha valaki szeretne elérni valamit az életben, akkor ezt nagyon nehéz egy bizonyos háttérből megvalósítani. Úgyhogy, na, én abszolút támogatom ezt a kezdeményezést. Köszi, Máté, hogy eljöttél, és akkor megosztottad ezt most velünk. Hol tudunk titeket akkor elérni? Hát én is köszönöm szépen a meghívást. Egyébként a projektnek a projektvibe.hu az elérhetősége, ott egyből látszódik a BitDAI Challenge is, és hát várunk mindenkit szeretettel, hogyha bármi kérdés van, akkor szint úgy. Na hát nagyon szépen köszönöm, és tényleg ez tök király kezdeményezés, úgyhogy sok sikert kívánok hozzá, és hogyha lement a tábor, és megvannak a tapasztalatok, akkor arról is leülhetnénk egyet beszélgetni, hogy ott konkrétan hogy nézett ki, vagy akár hogyha a szülők belemennek még a gyerekekkel is nagyon szívesen. Megköszönnénk, hogyha megosztanák az élményeket ezzel kapcsolatban. Jó, nagyon szívesen, egyeztetünk majd.